Sziasztok! Ma itt be fogom mutatni, hogy így használjuk ezt a programot, ezt kikit. A Google Chrome legalábbis elította nekem, ez a Google Chrome, mely erre a szövegre elfordította. Most ezt fogom bemutatni. Vagyis most a Stickit for Windows-ot megnyissuk. Most az ügyészőben vagyunk a Stickit for az animációk közül. Kijön egy Stickit dokumentum, így megnyitja a Stickit. Na, itt ez a vonalat itt. Így ez a vonal, az a föld. Úgy csináljuk, hogy mindig hozzáadjuk ezt a vonalat. Hagyjuk ezt, hogy várjuk a vonalat. Kell kezdeni, és egyensorban rajzoljuk. Mindegyiket ezt a vonalat kell rajzolni, különben nem tud sehova ülni. Így jó lesz, ide is. Mindig rajzolunk ide fölle. Így lehet vizélni. Vagyis itt ez a vonal, ez a föld. Itt lehet tovább menni, vissza. Ez a 6. kép, a 7-hez is teszünk. Összesen 73-ot kell tenni. Mennyi? 73. Az nagyon sok. Nem fog sokáig tartani ez. Ne aggódjatok, nem a gépen van ez a sok szóló hang. Azt hiszem, már 9-nél tartunk. És mind a 70-et meg akarod csinálni? Igen. Akkor ide rakom a gépet, jó? Szabad? Mindegyik. Csak le ne verjed. Jól kezdtem. Na nézzük. Már 11-én. Na nézzük. Az ember ilyen kicsi. Ilyen kicsit mozog az a labda. Úgy jöttem hozzá, hogy erre rákattintottam. Aztán 2 labda is lesz ebben. Később. Meg tudtam mozgatni. De aki nem tudja megmozgatni, az nézze meg a videót. Meg az is nézze meg, aki nem tudja, hogyan kell vonalat is labdát készíteni. Mondjuk ezt többször is hozzáadjuk, ezt a vonalat. Szóval mindig máshogy tudom csinálni, másképpen nem tudom. Itt már a 20. képkockánál rajzolunk egy vonalat. Ezt a filmet saját magam elkészítettem. Ha ti is ismeritek ezt a programot, akkor ti is csináljátok egy filmet és szerkesszétek meg. valakinek van ilyen programja, akkor
akkor töltse le a gépén. Ugye a letöltés nagyon hamar megy. És ezek ilyen angol szövegek, hogy ilyen, hogy hozzá kell adni egy vonalat, hogy honnan kezdődjön, meg a labda. Hogyan kell vonalat rajzolni, itt sugó. Hogyan kell vonalat rajzolni, meg labdát. De a labdakészítést most nem mutatom meg, de ha valaki tudja, akkor nem nézze meg a videót. De ez a videó azok számára készült, akik nem ismerik a Sticky Zen programot, ugyanis ne aggódjanak, azt rollei kameráló, vagyis kameráló vettem föl. Itt már nagyon közel van a labda, de nem mindegy, hogy milyen vonal, azért nektek mindegy, hogy milyen, csak mindig legyen ott. Ugye ezt kis mélyre beteszem. Most fél mennyei vagyunk. Szerintem egy picit bezáródott, de azért most mutatnom, hogyan kellett bezár. De aki ismeri a Windows-ot, az biztos ismeri. Ugye ez kis figura már most dobja a labdát. Itt csak egy figura van. Már 33-at szerkesztett. Miközben a labda elkezd menni fölfelé, közben még a vonalakat rajzolgatom még mindig. És amikor a 35-hez érünk, akkor egy második labda is ott lesz. Ugye azt fogja eldönteni a figurát, és a végén piros lesz. Azt jelenti, hogy meghalt a figura. Itt a sebességet is be lehet állítani, meg hogy melyik frame, hogy mind képen legyen. Ugye a kép angolul frame, picit bénán rajzolom, de picit a lába az van. De nem baj, de azért ez a kis videó csak azért készült, hogy megismerjétek a Sticky. Vagyis nem tudom, hogy ejtik. Hát ez valami mutogatás, de ez szerintem valami... Ne ijedjetek meg, ez nem egy vírus. Tényleg nem vírus, csak valami vicc. Hát ez a vírus csak valami vicc, ugye? Majd válaszoljatok arról, hogy ez tényleg vicc, vagy ez nem vírus. De szerintem ez nem vírus, de... Jaj! De az apukám picit megzavart. Cső.